Üdvözlök mindenkit, én Zali vagyok, és ez pedig a Starcraft 2 Legacy of the Void végigjátszás sorozatunk következő része, amelyben folytatjuk továbbra is a kampány végigjátszását. A legutolsó missionünk, vagy a legutolsó küldetésük az a Brothers in Arms volt, ahol megszereztük, amit kellett. Yeah! Na most tegyük tovább, mivel hát mondjuk úgy, hogy kéne haladni, mivel nincs olyan sok van hátra. Még ha ezt be is fejeztük, még ott van még a Whispers of Oblivion. Úristen, azt mennyire utáltam még játszani. Ahogy gyorsan tölt be. Wow. Hát, úgy néz ki, megoldottak a problémák. Egészen minden nem szólalok, ugyebár. Jaj, Istenem. Azon gondolkodok, hogy tudtak ilyen háttérképeket csinálni, és hogy lehetne leszedni. Mert ezek már önmagában is eléggé brutálisan jól kinézővé tennék a gépemet. De azon kívül is alapból sem lenne egy rosszabb játék. Na mindegy, ez csak egy olyan megjegyzés volt. Hoppá, telefonon ne ejtsem le. Meg kell már így betöltsem, és ez a játék egy nagy hibám, amit sokan kimehetek, hogy nagyon gyakran kell tölteni. Én még azt is merném mondani, hogy néha kicsit bugos. Nem nagyon, nem, mondja fasznyit. Piszítenébb húzzuk, így né, tökéletes így. Tölts már be, na! Kösz. Igen. Ez még így nagyon menő néz ki. De amúgy ez egy nagy flotta, tehát... Gratius. Vagy menjünk Sakurasra. Zeratul, old friend. I have the keystone you believed would lead to our salvation. And yet, faith alone will not defeat Amon. The Nerazim of Shakuras ritually sever their connection to the Kala. Because of this, they are now the last free Protoss. I must reach them before Amon's armies. Igen, a lényeg annyi, hogy most... megyünk és megmentjük őket, mivel hogy elkéstünk, hanem. Hierarch, Shakuras is overrun. Loss of life is extensive. Hold. We are receiving a transmission. Praise the gods. Artanis, you live. Matriarch Vorazun, what has happened here? Shakuras has fallen. The warp gate linking this world to Ire has been reopened. Countless hybrid and Zerg pour from the other side. They've obliterated our cities, decimated our shadow guard. We are trying to evacuate the remaining population, but I am uncertain whether we can hold long enough to get them safely away. We will give you the time you need, Matriarch. My Templar are inbound. Hát igen, ez szívás. De amúgy is ez lett volna, kihagyom igazából azt a virágot, szóltak new conversation. Vegyük itt. My Dark Templar were tracking your invasion on Ire when we were cut off. Then the warp gate opened. What happened, Artanis? Amon used the Kala to seize control of the Templar. I could feel his rage tearing through me, and I was powerless against it. Zeratul found me. It was there that he... Yes? He tried to free me. And he succeeded at the cost of his own life. He fell by my hand. It was Amon's deed, not yours. Zeratul came to me with a warning, but I did not act. Because of this, he is now gone, and the stars burn dimmer for his loss. Amon's deed or not, I carry a burden, Matriarch. One that cannot be easily lifted. Hát igen, sajnos előfordulnak ilyen. A conversation. Nézzük már mit van még. Azt gyorsan nézem. Nincs.
Nem. Maradjon inkább így. 15 szalarit mindig jól jön. I've been trying to isolate the major population centers in need of evacuation. The Zerg signatures far outnumber those of the Protoss, but most of the survivors seem to have gathered within Talametros. There must be Nerazine phase-smiths you know among them. Those who stayed behind. I am not seeing any Protoss life signs from within the engineering base, Hierarch. Then they have met their fate. Or perhaps they fought their way to safety. The Dark Templar do not follow our caste system. Some of their faith-smiths are trained warriors, skilled as any of ours. That does give them an advantage I had not realized. But then, our people are very different. Of course, Hierarch. Hát igen. Tény is valahogy mi szarok vagyunk, és a társaink mindig jobbak, mint mi. The War Council awaits you, Hierarch. Oké, War Council, nézzük. Immortál. Adun Toridas. Nem tudom, ez most lehet jobb, hát az baj, hogy... Ez azt mondja, enemy unitnak is jó, bár szerintem az vagy váltogatjuk. Dragon az maradhat. Minden maradhat, ez így nem vészes. All this time, this wretched little world was within striking distance of our fleets. Much has changed since your era, Preserver. First you consort with those Terrans, and now the Fallen Ones? It is heresy. You must know this. The Dark Templar are now our allies. There was a time when the Protoss were broken. Throughout the aeon of strife, we tore at each other with wanton abandon. Only one path was ever found to end the madness and unify our people. The Kala. The Dark Ones rejected its light. They denied their own race. How can you fight for them? For one so sworn to preserve our history, Rohana, how can you be so blind to its turn? I see I have offended you, Hierarch. My apologies. Adapting to this period is difficult. Idióták. Az a tényleg, hogy ez pofázat, hogy miért még neki sejteni megint, azt mondta, hogy futballpofád, nem megyünk. Ők a szövetségesnél, csak mondta, hogy egyetértek. The Zerg infestation is overtaking Talametros. Our evacuation is already in great peril. Your aid cannot come soon enough, Hierarch. Achievement. Ezt csináljuk. Jó. Launcholjuk neki. Na. Na. Hosszú lesz ez a játék, mivel hogy... Ez egy nagyon hosszú kört, és ez viszont több supply és gyorsabb működési idővel kezdek, szóval ez már kicsit úgy visszaveti őket. Azt várom, legyen meg végre az automatikus refinery, ma az meg lesz. Tehát nem kell költsek, hát még 6 egységet arra, hogy bányásszon gázot. Shakuras teams with Amon's Zerg broods. We hold only the southwest quadrant of Talametros, and even that is in peril. We must
evacuate our people, but the launch bays have been defiled with infestation. Only ground forces can clear them. Once the bays are free, the planetary warp conduit will allow our ships to escape safely. The launch bays will be cleared. Your people will survive, Matriarch. This I swear. Hát reméljük, Artanis. Reméljük. You will need the aid of my Dark Templar in this battle. They can strike from the shadows without fear of reprisal. Clever. I am the blade of the Narazim. Na, ezeket így kívánom szétszedni. Wow, 30-as. Fear is an illusion. I will comply. Az est, az nehéz, még azt gondolom, hogy tisztítom. By the void. I am intrigued. Artanis, I'm detecting a rift opening near your position. A void thrasher. Anyád! By the gods, it's sieging the warp conduit. Warriors, we must slay it before it destroys the conduit. Strike as one, Templar. Anyádat, jó? Azokat hozz be ilyeneket. I am the blade. És ezt nem tudom megjavítani sem. Gyertek, na már az Isten áldjon meg! Ó, ezek fognak jönni folyamatosan. The Thrasher is slain, but it will be for naught if the launch bays remain infested. These vaults hold the solarite reserves that power Ptolemetros. You may claim them with our blessing, Hierarch. By the void. I am intrigued. I am the blade of the Narazim. Indeed, completing bonus objectives will allow me to improve the Spear of Adum's power. There are 2 vaults left in the city. I am but a phantom. Folytassátok ti a termelést. You seek our service. Be careful. The spore crawlers and overseers ahead can detect our Dark Templars' movements. Slay them first. Itt ennyit rólad, öcsém. Ennyit rólad is, öcsém. Matriarch Vorazun, the first launch bay has been cleared. Continue evacuating. Nem lehet kicsúkolni, az a baj, de... Kicsit pucoljuk őket, nem baj. De ezek a logikát is értettem, így elmennek, így mutatom, így innen, és így menni. Nem menne egyszerűbb így lemenni. Tehát logika, né? Befordul, és így. A különbség a Dark Templárok között. Nekem csak minden kardosaim vannak. Jó, egy Queen, az nem detektor, egy Shield Queen. Úgyhogy nincs baj.
Na. Shore up our defenses. The Zerg are moving to attack our nexus point. Jártál. If possible, we should warp in more photon cannons. They will help our nexus point defend against enemy incursions. De nincs miből, ez a baj, mert most kötöttem le ennyi gateway-t, tehát nem azért nincs, mert hülye vagyok, hanem mert nincs miből. De leszek rá. Vagy csak ezt így ilyet. Ez el is basztam a minerál 85%-át. Pont a range-en kívül ez nem számít. Itt is van gáz, itt is van gáz. Gáz lesz megint lögive, minerálom nem lesz. Ez a buzi. Meg se várom, míg jön már. Már megkapta a félbandát, szóval nem tudom mit csinálni. Jó. Thrasher has been eliminated. This would be an opportune moment to clear the launch bays. Gyertek ide, még fog kelni még néhány egységetek. Ki fog immortális. Robofeszét olyan nehéz ráhozni. Most tudom, ide teszem az. Awaiting instructions. What would you ask of us? Heat up. Most szétnyitjuk. Megésem majdnem valami. Igen, egy gáz, nagyszerű. Csuk csuk. Allahu Akbar, mondják ezek. We have secured a second launch bay. Well done. Half of the bays are launching evacuation ships.
És tudok hozni immortálokat, úgyhogy meg vagyok élve. Ez így fog menni valószínűleg. Nem is, hogy csinálják, nem is, hogy... Nem csinálják ránk egy product boostot. Jók, mert nagyon kegyetlen erős. 135 kilje van, 134, de értem vele is. Ja, ez menőbb szerintem. Menjünk erre, most én jobbról, balról haladunk, most a bal felé pucoljuk ki ezeket. Úgyis van mit csinálni bal feléből, szóval... I return to serve. Még látom, hogy nincs nagy heavy védelem. Gips, pici FPS drop. Pont oda is tartok úgy. Zaktalod off. Another thrasher has appeared. You know what must be done. Jó, nem olyan erős szerencsére. Még én igazából később mindenki, ennek már is tegység. Na, itt egy upgrade-on, na, erre. Minden egység, fókusz! Fókusz! Szedjétek gyorsan ki, mert hamar el fog olvani. Itt tudsz itt látni, ez az dolog. Lőjétek már ki azokat, na! Hát ez zseni. Taktikai pylon. Taktikai pylon is le volt, helyeztük, szóval most nincs baj. Mortálokat is gyártsuk továbbra is, mindig jó. Mindent kipucolunk most, vagy nincs verseny, mindent kipucolunk. Az, hogy nem pucolunk ki mindent, az nem elég, az nem fontos. Egy tiszta dzsuva volt, és most nézzük milyen szép. Only one launch bay remains disabled. Több damage. Meg igen, nem csak várom. Itt van, beat. Ami nem szalonna, hanem... Össze ki fogunk kerülni. Nem állod meg a rossz ügynek, hogy meg kell romboljam. Ezt így kipucoltam, amúgy így kicsit szorgoskodtam.
Mi lehet itt vele? Nincs régi egységem, hogy oda küldjem, ez a baj, és nem tudom megnézni, ott mi lehet. Igen, most jön az a pillanat, amikor azt mondom, hogy anyád. Ez nagyon közel van ehhez, csak nem oda kell menni. Ki akartam volna lőni. Ez a mennyire genya lett volna így. Nagyban menekülnek, és csak kilövöd, és így. Trollolol. Tehát én szerintem itt el fog erre menni, valami lesz még szerintem. Jó, de az így. Na igen, ezt akartam inni. We are recovering the last solarite reserve now. The solar core should be augmented by the time our forces return, Hierarch. Tűz azt! Fókusz! Fókusz ki! Szétek ki gyorsan. És közelítem pedig ezt. Amon has sent another Void Thrasher against us. Slay it before the conduit falls. Itt oda foglalkozatok ott. Nem immortált, nem bántanom. Ott tartsátok szépen. Another Thrasher felled. Is there no end to these abominations? Így, tessék, megvan oldva. Jaj, de ezek is sokan vagytok, sokan vagytok, sokan vagytok, sokan vagytok! Ó, baszki. Én ide vagy igen, védelmi pályázatot fogunk hozni, ezt kipucoltuk. Engagáljétek. Nem szerintek, te gyorsan, ideges vagyok, hogyha ilyet látok. Broodwarba is nem ezért kaptam annyi rákot ezerszer, hogy ilyenek bedobtak egy broodlinget, így. Igen, surprise motherfucker! És így meghaltak egy csomó egységem, és még azért sem tudtam semmit se tenni. Még egy immortálom sét ki, szóval 3 immortálok kell, vagy végig gazdálkodjak ezen a pályán. Annyi gázam van, és kevés minerálom. Még az minden minerálba kerül, de gáz az... Ja, mi van? Ezt meg kell nézni. Hát kiadságban benézek oda. Ne szarom, hogy mi van. Mennyit támad meg. Egy hatchery? Na, azt ki kéne szedni onnan aztán. Ne megpróbáljuk? Megpróbálom én, esküszöm. Van annyi egységem, megpróbáljam. Szeretném a taknyot visszaszorítani először is, hogy ezeket kiszedjük. Támadjuk meg, mi lesz, nézzük meg, semmi, legfeljebb valami lesz. Altánisz ránk szól, hogy ne. De bazd meg! Istenem, nem vettem észre, ott vannak még hátul. You may complete the evacuation. You have saved my people, Artemis, and they will never forget it. Ekkora degenerált, idióta fasz nem lehetek. Most már viccen kívül. Megtámadom a bázit, és közben pedig visszafordulok még rá. Ja, Isten, mennyi.
vagy nem ment el 2000 alá, tehát ez még mondjuk úgy egy ilyen kicsit be C10-től 2000 HP-t, szóval marad még 1800 vigyel csak. Szóval, ja. Tudjátok, hogy így kell kicel a HP-kat, nem úgy C10-zzük ki, hogy 1 HP, ez az igazi kicel-10-és. Ez tökéletesen 2000 körül megállt. Mennyi ide megy a felvétel, csak gyorsan. Despite this tragedy, I am pleased to see you once more, Hierarch. I had hoped that our next interaction would be your announcement of Ayer's reclamation. As did I. Instead, the Templar have fallen. Then the threat is greater than I realized. We cannot let the same fate befall Shakuras. It is too late for that. Amon Zerg poured through the warp gate as a tide of flesh and blade. They have already overrun Telemetros and are nearing the shrines of Lazul. This world is lost. With such an infestation, Shakuras must be destroyed. Destroy Shakuras? I will not permit this. Permit? Shakuras was my people's home long before we offered yours sanctuary upon it. I will not let this world be a den for Amon's forces. Worlds may fall to ash. What matters is that we endure. To lose Shakuras and Ire. We are a vagabond people, Artanis. Our true home has always been Ire. Let us reclaim it together. It is fitting that the daughter of Raja Gal decides the fate of the world she helped forge. Let us make preparations at once. Ja. Hát tényleg előfordulnak, tudjátok ilyen. Elmegyünk, de mégis az igazi otthonunk. I've powered up a new ship subsystem. You can review it in the solar core now. Szóval én nem tudom, tehát ez így... Sose fogom ezeket megérteni, na mindegy. Of all the Templar, you never wavered in the belief that our two peoples could live in unity. It is something I admired in you. It is ironic to hear you say this. All this time, I believed you were reluctant to accept the unity I sought. You and I had many a disagreement in the Twilight Council. For day by day, I saw my people losing what they were. I saw our precious old ways erode. You wished to preserve them. I am Nerazim, Dark Templar. I hold great pride in my people. But you are also Protoss. That is the greater affiliation. That is not what the Conclave believed when we were exiled long ago. Your kind had ire. Our culture is all we ever had. Sorry. Szívás, már bocsánat, de szívás, ezt sajnos el tudok mondani. What have you discovered about the Keystone, Phase Smith? Only that my skills may be inadequate to assess it. Explain. Imagine the Terrans obtained one of our fabrication matrices. Could their scientists ever understand its engineering? The task set before me is of a similar scale. The Zelnaga were beings beyond our understanding. Keep working, Karax. I have faith in you. To think, if the Zelnaga could craft a device like this, what else they could have born? Hát igen. Egy ilyen szarság miatt kellett 2 bolygót végigrohanni. Úristen, mennyi van. Ez micsoda? Ez mindenképp nem számít, ez micsoda? Felejtsd el. Ne csibudjon fel. Na, ez így marad szépen. Ez nagyon kell nekem, hogy automatikusan gázat szedjen. Ez az egyetlen értelmes ide, 50 kell, úgyhogy még kell oda gyűjteni. Ez jó, ez se rossz azért. Ez se rossz mondjuk, tehát ezek mind jók. Ez mit az? 3 wins, dealing 200 damage with each beam, ez pedig 50, azt írja, ez 3 lövés összesen 200-at, ez pedig 5x50, az 250, tehát ez többet damage-el 5 lövésből, és armor vagyis páncélozott egység kellene még többet. Ez nem is rossz ahhoz képest. The Dark Templar are heretics, exiles. We must be on our guard.
Idióta. Cloaked warriors are now available for deployment. Oh, Shadow Fury. Ez mondjuk mi van? Ez menő spell azért mondjuk. Vengeance for ire. Ez mit tud? Decor to Dark Shrine, Fully Shielded. Mi? Hogy ahogy Fully Shielded kap? Hogy újra születik. Ez ugye nem rossz. És az 60 percenként megtörténik. És Permanent Cloak. Hát hogyha meghal, akkor visszakerül 60 másodperc. Nem. Maradjon ez. Én azt mondom, hogy az inkább, mert annyira nem használok The sok. evacuation ships have reported in. All are present and are being escorted by the Spear of a Doom. Jönne fog be pofát. Viszont ennyi lett volna mára. Ez tényleg egy nem volt olyan hosszú rész. Nem tudom, hogy még fogok-e felvenni. Mindenesetre én Zali voltam. Prób kiköszönt. Sziasztok!